decided that we're going to sit with him on a weekly basis and, and learn and talk. He had these thoughts in his mind. How can I live with the thought that everything I did till today was wrong? I never met a person like this, so broke, so void of his past, looking for a future. And I prayed to God, help me, that I shouldn't say anything wrong, but I should say all the right things. Most ezt így hogy? Ahogy nem vagyunk antiszemita párt, úgy nem vagyunk következmények nélküli párt sem. Tehát ebben a helyzetben úgy érzem, hogy kötelességünk volt ezt a kemény lépést meghozni. Hogy innentől kezdve Szegedi Csanád maga politikai magánélet, én bízom benne, hogy ő nem válik eszközévé itt a politikai eszköztárban a balliberális oldalnak, mint valami fajta megtért báránykaként őt majd körbe lehessen hordozni itt kis hazánkban és a nagyvilágban. Tehát ez nagyon-nagyon szerintem negatív forgatókönyv lenne, és én... És mit gondolsz arról, hogy ami most történik? Hogy mindig ellene lesznek. És akkor mit lehet tenni egy zsidónak Magyarországon?